Inkább a rendezvények világát éljük. Mindenkor találkozhatunk rendezvények különböző fajtáival, kulturális és sportrendezvényekkel, kongresszusokkal, fesztiválokkal, vásárokkal. Úgy tartják, a vidéki és a természetes életkörülmények között élő emberek boldogabbak a nagyvárosi társaiknál. Ennek az oka az összetartozás, az egymásra utaltság, a valódi közösség megléte, és néhány helyen a hagyományőrzési szerepet játszik ezekben a kis közösségekben. Szükség van a hagyományok ápolására, az értékek megőrzésére. Felgyorsult az élet, rohanunk egyik helyről a másikra, sietünk a munkába, és elfelejtünk megállni és gyönyörködni az élet szépségeiben. Szükség van egy kis pihenőre, megállásra, ünnepekre. Széchenyi István a legnagyobb magyar szerint egy nemzet addig él, míg vannak hagyományai. Őszintén örülök, hogy Demecser jó úton jár ezen a téren, és évente visszatérő rendezvényként üdvözölhetjük a demecseri káposztás napokat. Igen, 7. alkalommal rendezzük meg a demecseri káposztás napokat, és hát különleges alkalom ez a 7., hiszen egyben 10 éves várossá válásunkat is ünnepeljük. Hát ennek a rendezvény sorozatnak, mert ugye ez többnapos rendezvény, én úgy gondolom, hogy azért van sikere, vagy volt eddig sikere, és remélem most is az lesz, mert egy nagy közös összefogás, nagy közös csapatmunka eredménye ez. Nagyon sokan dolgoznak a részterületeken, és néhány ember, aki összefogja az egészet, pedig tényleg 7 nap alá téve, hetek óta azon fáradozik, hogy ez a rendezvény sikeres legyen. Sikeres legyen azért, hogy egyrészt a demecseri lakosok, ha kijönnek, akkor érezzék azt, hogy itt a városukban őket is szeretettel fogadjuk egymást, hiszen ők a vendéglátók is egyúttal, de a főzőcsapatoknak majdnem a fele az nem Demecserből jött, hanem környező településekről, sőt messzebbről is, úgyhogy ők pedig, ha már eljöttek hozzánk, akkor azt érezzék, hogy Demecser városa az egy olyan vendéglátó, ami nem pénzzel akarja kifejezni azt, hogy lehet egy ilyen rendezvényt megcsinálni, hanem szeretettel, összefogással. Tisztelten köszöntök mindenkit itt Demecserben. Nagy öröm a mi egyesületünk részére, hogy ilyen fontos rendezvényt támogathattunk. El kell mondani, hogy az ország egyik legnagyobb rendezvénye. Itt megfordulnak a környék polgármesterei, külföldi vendégek, külföldi polgármesterek, és hát hírét viszik annak a nagyszerű emberi kitartásnak, amit Demecserben és a környékén az emberek végeznek. Mi ezt gratulálunk és nagy örömmel támogattuk, reméljük jövőre nagyobb összeggel, mert ez a több mint 3 millió forint sem semmi, de reméljük jövőre még jobban tudjuk támogatni. Gratulálok a szervezőknek! Köszönöm szépen a megkeresést! Hát megmondom őszintén, hogy a térségünk egy legnagyobb rendezvénye valósul meg ezzel a demecseri káposztás napokkal, hiszen ezt a LEADER támogatásnak köszönhetően is sikerült ebben az évben megrendezni, és közel egy 3 millió forintos uniós támogatásnak köszönhetően valósulhatott meg ez a színes program, ami ezen a napon rengeteg érdeklődőt vár szeretettel. 2009-ben tudtuk ezt a támogatást kiadni Demecser város önkormányzatának, és sajnos a múlt évben ugye nem tudták megvalósítani ezt a rendezvényt, viszont lehetősége van minden pályázónak arra, hogy ezeket a programokat 2 évvel is el tudják halasztani. Egyébként azt kell még erről a rendezvényről még tudni és elmondani, hogy véleményem szerint is közel 30 000 ember, vagy több mint 30 000 ember is részt vesz ezen a 2 napos rendezvénysorozaton, amely a középnyíség és rétközért, ugye a vidékfejlesztés közösségünknek legnagyobb, mint már elmondtam, legnagyobb rendezvénye. Engem hívva álmodba. Köszönjük szépen!